Ha szeretnétek otthon is készíteni egy ilyen csodálatos nyári desszertet, ami nem más, mint a citromszorbé, akkor gyertek, tartsatok velem! Most pedig gyertek, tartsatok velem, csináljunk egy fantasztikus citromszorbetet. Hagyományos méretű citromra lesz szükségünk, ez éppen bio citrom, amilyen neked otthon van. Levágjuk az alját, így fog tudni ugye megállni. Vágunk rá egy kupakot, ez így fest, és egy élesebb késsel, egy egyszerű mozdulattal kivágjuk belőle a húsát, így körbe, megfordítjuk, ott is ugyanez a teendőnk, egyszerűen kinyomjuk belőle a belsejét, egy kis tálkába a maradék húst és levet gyönyörűen ki tudjuk egy kanál segítségével szedni. Ezt szeretném nektek megmutatni. Az Aldiban találtam egy tök jó krémsajtot, ami natur, 97%-a sajt, és csak természetes összetevővel van sűrítve, Szent János kenyérliszttel és guargumival. Mind a kettő természetes, ne ijedjetek meg tőle. A guargumi teljesen bevihető a ketóba. A Szent János kenyérfának a magjából készül a Szent János kenyérliszt. Ő a ketóban annyira nem jó, mert magasabb a szénhidrát tartalma, viszont 1% van benne, úgyhogy nem oszt, nem szoroz. Úgyhogy ez a Hofburger Aldiban kapható, őt nyugodtan vertitek, semmilyen mesterséges adalékanyag nincs benne. Kezdjük el, csináljuk meg a krémet, és lássuk, hogy áll össze ez a remek nyári desszertünk. A citromnak kifacsartam ugye a levét, hogy beleöntjük egy kisebb tálkába, hozzáadunk a krémsajtból 2 evőkanállal, a zéró vaníliás cukorból egy teáskanállal és egy teáskanál, nekem most itt Dia Wellness 1/4-es édesítőszerem van, amiben nincs semmi más, csak stevia és elicit, mindkettő természetes, nyugodtan vigyétek. A krémsajtot a citromlével, vaníliás cukorral és az édesítőszerrel egyszerűen alaposan kikeverjük. Közben a habverőgéppel habtejszínt vertem fel, ez egy 30%-os tejszín, szintén egy kevés édesítőszerrel, 2 evőkanállal hozzárakunk a kikevert krémsajtunkhoz, óvatosan elkeverjük, és meg is kaptuk a sorbetnek a gyönyörű citromos, de lágy és krémes krémjét. Én már egy másik kivált citromnak a héját beraktam a fagyasztóba, úgyhogy ez jó kemény. Egy egyszerű mozdulattal rárakjuk egy tányérra, és egy kis kanál segítségével betöltjük. Azonnal még jobban le fog hűlni, mivel hogy fagyasztóból vettem elő. Rárakjuk a kupakját, teszteljétek, a kommentbe berakom nektek a receptet. Én ezt szokás szerint most meg fogom kóstolni. Levesszük a kupakját, és lássuk, hogy mit tud. Igen, úgy hiszem, hogy hozza azt a feelinget, ami nekünk kell. Szerintem ez isteni lett. Teszteljétek. Aztán lássuk, ti mit szóltok hozzá, írjátok meg kommentben. Ciao.